a szüleivel. Márta reméli, Rita éppen ezért is fogja megérteni, hogy jobb, ha békén hagyja az apját. Szia, Rita, megismersz? Szia, Márti, hogy megnéztél? Mindent tudok. Vagyis? Tudom, hogy el akarod venni az apámat. Kérlek, hagyd őt békén. Ne avatkozz bele. Ő az apám. Nekem meg a szerelmem. Szerelmed, mikor neked is az apád lehetne. Egyáltalán kitől tudsz te róluk? Magamtól. Csak nem hiszed, hogy ezt annyiba hagyom. Kicsi lány, ebbe te ne avatkozz bele. Ez nem gyereknek való dolog. Menj haza szépen és csináld meg a házat. Hagyd békén az apámat. Tűnj el innen, nem fogok itt vitatkozni. Már megtettem. Figyelj, beszélnünk kell. Gyere. János, mi történt veled? Régen olyan boldogok voltunk. Lehet, hogy azok voltunk, de ez már rég volt. Kérlek, szakíts azzal a lány, mert én mindent megbocsátok, és újra kezdhetjük az életünket. Ugyan, Márta, azt sem tudom, mit beszélsz. Róla kérlek, szedd össze magad.